H. János Istenek a folytatás. Valahol a világ végén, ahol emberek nem, csak Istenek élnek. Ahol kitervelték, hogy legyen mindennek kezdete és vége. Egy csapat angyal lumpolt az égen, azt mondták, ők egyként őrzik a mindenséget, aminek közepe nincs, csak kezdete és vége. Ami lesz, mondták nevetve, már olyan, mintha nincsen, mert így rendelte valaha, mikor még idősem volt, egy fáradt, öreg Isten. 100 évek teltek, és unatkozott a sok angyal az égen. Most hogy is van? Morogtak. Mire lesz valami? Már is vége? Ó, te felséges gazda! Kiáltották neki a magas fénynek. Az egész világ így a világ vége, ha nincs neki középső része. Ó, te gazdája a földnek és az égnek! Nem azt akarjunk, hogy legyen más, jobb vagy rosszabb világ, csak kéne bele folytatás. Ne legyen bűn a születés, és ami utána jön, a féle büntetés. Legyen a kezdet és a vég között egy lélegzetnyi rés. Na, bojdult a mindenség méne. Mi ez a lázongás? Legyen akkor ennek is vége? Szuszmókolt kicsit, nyújtózkodott, aztán hírnököt lökött az égre. De hiába, mert senki nem vette észre, hogy szikra pattant egy lány szívében. És mikor gömbölyödött a has, mérget prüszköltek a bűnös népek. Mi végre? Mondták. Mi végre? Az anya a hasfal alatt apró rúgást érzett. Csillogott a szeme, mint a mindenség fénye. Na végre, mondta. Na végre. Az igazi Isten. Nagyapa volt az igazi Isten. Prüszkölt egyet, s az égen pöttyös lett minden. Csillagok, bolygók, aranyos kincsek, nevetett egyet. Hát ilyen nincsen, mert nem tudta még, mire képes egy Isten. Minden belőle lett. De ami belőle lett, nem tudta, ő maradt-e, vagy más lett. Csillag vagyok én, gondolta. Vagy lángoló égi kemence, a teremtő Isten, vagy a kozmosz fegyence. Zokogott. Csillagok verdesték a hasát, zápor pergett szeméből, és tovább nőtt a világ. Nagyapa! Nagyapa! Távol egy csillag kiabált. Miért ilyen kicsi a kezed? Miért ilyen kicsi a lábad? Miért ilyen kicsi a szemed? Isteneknél így szokás? Az öreg arcához szorította. Én nagy vagyok, óriás. Én vagyok az egész világ, mondta, de a nyitott szájon megint bolygók robogtak át. Nőtt, s terjedt a kinti táj. Mindenki bámult, s a nagyapa is ámult, úgy szaladt ki saját magán, mint egy kanál puha nyár. Hol van az én nagyapám? Kérdezte később egy Isten gyermek. Miért rejtik előlem az égi termek? Ugyan, kisfiam, szólt az Isten anya. Ő ott van mindenütt, ahol van még világ. Ő a levegő, a csillagok, s a bolygókat ölelő gáz. Ő az, aki engem is, téged is lát. És az Isten gyermek kutatni kezdett, nézett a levegőn át, hát ha felpattannak az égi kamrák. Ott, ott, mutatott föl, nézd a felhő hasát, az ott a nagyapám. De egy lengeszél rögveste elseperte, és az igazi Isten nem mutatta magát.